Sziasztok! Újra egy brutál hideg, szeles nappal üdvözöllek titeket, vágóképek ellenére, amik 2 nappal ezelőtt gyönyörű 15 fokba, 20 fokba voltak felvéve. Ez itt Csíkszereda. Szeretem, félre ne értsetek, de ez az időjárás, ez brutális. Tehát ezt elviselni élő ember csak csíkiként tudja, úgyhogy ez kemény. Na de, ő a mai nap főszereplője, az MG ZS Hybrid Plus. A kedvenc MG-m, nem azért mondom, mert örökké ezzel kezdjük minden videót, hogy a kedvenc, mert megkaptam már kommentekbe, hogy nem blamálom eleget az autókat, hát kezdjük azzal, hogy megvédeném magam úgy, hogy olyan autót, ami nem tetszik, nem is tesztelek, nem is forgatom le, nem érdekel, azt intézze más. Csak azt viszem, ami nekem tetszik valamiért. Ez az autó sok-sok szempontból felülmúlja kategória társait, ugyanaz mondható el, mint az MG3 esetében, ez az autó saját kategóriájának a királya. Ugyanaz a 197 lóerős hibrid rendszer van benne, 1.5-ös szívómotor, elektromotor, 1,83 kW-os akkumulátorpak, hibrid váltó, nem is érzed, csak azt érzed, hogy folyamatosan menni akar. Ahogy látjátok, ez egy teljesen új modell, nem egy facelift. Az ezelőtti MG ZS modellt is teszteltem még nyáron, tavaly nyáron vagy ősz környékén, valami ilyesmi. A jobb felső sarokba kattintotok, meg tudjátok nézni. Az is egy jó autó volt, szerintem ránézésre sokkal nagyobb, boomslip, gömbölyűbb autónak nézett ki. Annak ellenére, hogy méreteiben ez az autó 10 centivel lett hosszabb, magasság, szélesség az nem nagyon változott, de a hosszúság igen. Mégis ránézésre ez egy sokkal sportosabb, sokkal kompaktabb autónak néz ki. Azt még mai napig lehet kapni MG ZS ICE néven, benzinmotorral azoknak, akik csak a klasszikus hajtást kedvelik, de én mindenkinek ezt az új hibrid rendszert ajánlom. 7 év garanciával vagy 150 000 kilométerrel, sokkal jobb, mint a Toyotáé. A mai részben meg fogjuk nézni ezt az autót kívülről, belülről és vezetési élményre, ahogy már megszokhattátok, de mielőtt kezdenénk, iratkozzatok fel a csatornámra, amíg nem tettétek, már több mint 15 000-en vagyunk, amit nagyon-nagyon szépen köszönök. Elhagytuk a több mint 4 millió megtekintést, amiért szintén nagyon hálás vagyok. Kezdjük is! Először is köszönetet szeretnék mondani az MG Csibésznek, vagy más néven ismert Csibész Szerviznek. Csíkszeredaiak, régóta ismerhetitek őket, a régi MAN Szerviz helyén vannak, most már Hyundai képviselet és MG képviselet is van ott. Tőlük kaptam meg tesztre ezt a ZS modellt, és itt már ki is térnék a fogyasztására, 5,8 litert mutat most. Ha megfigyelitek a neten,
vagy a gyári leírásokat, ott 6,5 és 5,5 között ingázik, ez nyáron, elmondom nektek, le tud jönni még 5 literre is. Ugyanúgy, hogy az MG3-nál, ami most jelenleg a cégautóm, mi tettük bele ketten Csongival, aki a kamera mögött áll, mind a 2200 km pluszt, úgyhogy mi tudjuk, 5,8-on van annak is a fogyasztása jelenleg, 5,5-re közben lejön, de ahogy eljön a nyár, 4,5 literre fogunk járni egy 200 lóerős full hibrid autóval. Ami még különbség a kettő között, mint látjátok, ugye ez egy SUV, hasmagasságban változott az MG3-hoz képest, plusz arcban ez a lámpa egy picivel még szigorúbb lett, amiatt, hogy a középen összekötötték ezzel a kromcsikkal, szépen összeáll a tekintete az autónak. Az alsó rész, ahol itt a ködlámpák szoktak beívódni, ide csak szellőző rácsokat kapunk, itt minden fel van ide fölül költöztetve, úgyhogy ide már nem kellett semmilyen fényszórót, semmilyen macskaszemet behelyezni, és pont emiatt, hogyha két külön szegmensbe tekintitek meg az autó órát, olyan, mint a két külön autót néznétek. Az alsó fele egy agresszívabb, sokkal markánsabb, készül bekapni az előtte levő autót, a felső fele pedig egy olyan visszafogott, mondhatnám Toyotás, Lexusos, ez a kicsit itt vagyok, kicsit lássad, hogy modern vagyok, de annál tovább nem rugok nagy port. Ez a szín szerintem nagyon-nagyon jól áll az autónak, láttam már szürkébe, feketébe, pirosba és zöldbe is, de ez a kék, ez nagyon-nagyon kiadja a formáit. Ezt konkrétan 18-as alufelnivel kapjuk, de lehet választani kisebbel is, balonosabb gumival, én azt ajánlanám. Ezzel szép, ami még megfigyelhető ennél az autónál, hogy a régi modell esetében is a felnik valahogy bementek a kaszni alá, tehát volt egy bumsztisága az autónak, és picit a kerék úgy bennébb került a sárvédő ív alá. Ez ugyanúgy megmaradt, az MG3 esetében ugyanez egy ilyen piramis formát alkotott, valahogy ugyanez a padlólemez egy keskenyebb kasznit kapott, és felfele ível. Közben be is indult a motorja, hogy töltse magát, ami nem baj, mert szeretjük a meleg ülést, muszáj volt betegyük, hogy közben beugorjunk egy pillanatra helyre jönni. Fölül megkapjuk ezt a csomagtartósint, 25 kilót lehet dobni a tetejére, hátul gyárilag sötétített ablakok, és ha az íveket nézzük, ez a határozott ív nekem nagyon németes, X1-es BMW-re emlékeztető, de szerintem nagyon kell rá, ettől lesz az egész olyan dinamikus. Jó, hogy itt nem holtteret hagytak, hanem tettek egy kis ablakot is, sziluettjét összenyomja azt, hogy alul is feketítették a küszöböt. Ezt amúgy a németektől szépen eltanulta mindenki, hogy teszünk egy kis kromcsíkot, és elegánsabb lesz az autó. Itt is ugyanúgy megvan a domborúsága fenekéhez, és a hosszúságra visszatérve, amit már az elején említettem nektek, ugye a 10 centi. Tehát 7,5 centi ment a csomagtérhez. Ettől lett 86 literre nagyobb, mint az előző ZS generáció, és 2,5 centit megkapott a tengelytáv, úgyhogy a hátsó lábtér is nagyobb tudott így lenni. Csomagtér. Hagyományos, egyszerű felnyitásunk van, nem is lehet robotos nyitást kérni hozzá, vagy motoros nyitást kérni hozzá. Ide alul van betéve az akkumulátor pakkunk, de azért még egy kerékjavító készlet elfért. Kemény kalaptartó, nem egy hitványanyagból megcsinált valami. Szépen van befejezve minden, itt is puha anyagot kapunk, azt a verziót, amit jó lehet takarítani porszívóval, jó süfütyölni. Nagyon szépen van befejezve, kínai autó. Kaptam olyan kommentet is, hogy a kínai szarokat ne áruljuk. Ez az emberek javára fog szolgálni. Minél több kínai autó van a piacon, annál olcsóbb lesz, annál többet fog tudni, és annál tovább fog tartani, ezt ne felejtsétek el. Ide egy egyszerű ZS Hybrid Plus feliratot kapunk, hogy tudják az emberek, hogy mégis ez egy hibrid változat, de annak ellenére, amilyen erős az autó, nem mutatja az agresszivitását. Tehát hátul ezek a lámpák is nekem olyan régi BMW-s lámpa, tehát mind az egyszerű régi 3-ason, vagy akármelyiken ilyesmit láthattunk, ebbe az autóból nem nézel ki 200 lóerőt, egyáltalán. Hasmagassága pont elég. Nem egy terepjáró, nem egy offroad autó, de ahogy a vágóképen láthatjátok, a szépvízi víztározónál és minden olyan terepen megállja a helyét, ahol egy normál autót már sajnálnánk felvinni a gödrös részre, hogy tönkre menjen a futóműve, ennek szép nagy rugóútja van, tényleg egy jó használható, mindenre is alkalmas városi SUV. Hamar elpakolom innen a cuccokat, hogy lássatok egy lábteret, de őszintén már szeretnék ebből a fagyasztóból elmenekülni. Na szóval, rám van előbe állítva az ülés, én 1,80 magas vagyok, több mint 80 kg, mióta idejöttem, azóta csak hízlalnak. A lényeg, a lábam előtt még mindig van 4 ujjnyi hely, belül ugyanúgy, mint ahogy előle el fogom mondani, az ajtó teteje kemény, de tovább mindenünk puhított, itt egy finom szárcsiszoltanyag, USB töltő a hátulülőknek,
fehér tetőkárpit, hogy ne érezzük olyan beszorultnak az egészet, jó a kilátásunk, szépen hátraér az ablak, és nincs is nagyon fent, tehát a kisgyerekek is jó kilátnak belőle, és fejtérbe is rendben vagyunk. Szerintem mehetünk tovább. Komfortos. Nem kicsit, nagyon. Kaptúrhoz viszonyítva nagyobb a beltér, nagyobb a fejmagasság. Teljesen az egész műszerfal, ajtó, középkonzol, minden olyan, mintha jobban rád lenne építve, mint például az MG3 esetében. Ott ugye egy pici kijelzőt kapunk, nagyon puritán, középen is. Itt köréd van építve minden, ez a klasszikusabb, kiugró műszerfalat kapjuk, ugyanúgy a szellőzőknél is. Én már, ne kacagjatok nagyot, de már azt mondanám, hogy egy Lamborghini szellőző nyílásait kapta meg ez az autó, legalábbis abból inspirálódtak, ez biztos. Az ajtónk teteje egyedül a legtetején kemény. Én azt mondom, hogy ez nem hülyeség, mert hogyha nyitva felejted egy picit az ablakot, megveri az eső, nem megy tönkre itt az anyag, viszont minden, ami tovább lennebb van, bárhova nyúlok, minden puhított, de minden. Az ajtó gombok körül kihagyták a zongoralakkot, egy finom, szácsiszolt fekete anyagot kapunk, ami szerintem egy abszolút jó ötlet, többi autógyártónak is nagyon-nagyon javaslom. Maga a kormány egy nagyon jó fogású, bőrözött, fűtött, kis pöttyökkel van megbüttyintve az, hogy a fűtés hamarabb jöjjön át, és az izzadságot is vezesse el. Egy nagyon-nagyon jó minőségű cuccnak érződik. Ugyanezt elmondtam az MG3 esetében is, nekem ez a kormány a kedvencem, picit lapos fölül, itt jó a fogás, picit lapos alul. Ha emlékeztek, a múltkori Corando tesztben mondtam el, hogy én személy szerint nem szeretem azt, hogy a kormány háromféle fogású, így a legjobb. Érzed, bumszlis, bele tudod akasztani normálisan két hüvelykujjadat. A gombok ugyanazok, mint az MG3-nál, süllyesztett, zongoralakkos cuccok vannak rajta, és amit ott elfelejtettem mondani, viszont itt nagyon-nagyon kiemelném, mert ezt nagyon kevés autó tudja. Mindig hiányoljuk a fizikai gombokat az új autóból, igaz? Az MG pont azért, hogy ezt megkönnyítse, tett 2 darab konfigurálható gombot a kormányra. Jelen esetben a csillag, a jobb oldali csillag, ugyanúgy az MG3-asomban is, és ebben is be van állítva a klímára. Megnyomom, előjön a klímapanel, és ezzel a kis fizikai billentyűvel, gombocskával, ha felleállítom, akkor a fokot viszem. Szerintem ennél kényelmesebb megoldást arra, hogy a klímapanelt kezeljük a kormányról, én még nem láttam semmilyen autógyártótól. Valószínűleg, hogy van, csak én nem találkoztam vele. Magunk előtt egy HD kijelzőt találunk, igaz, hogy TFT, de ott van, középre pedig egy 12,3-as LED-es HD kijelzőt kapunk, ugyanazzal a grafikával, mint az MG3 esetében, szépen el van osztva, Apple CarPlay, Android Auto azonnal csatlakozik, igaz, hogy kábellel, viszont a rendszer nagyon gyors, bárhova kattogtathatsz bármilyen menüből bármibe, nem kell várni, hogy betöltse. Ugyaninnen tudod aktiválni az ülésfűtéseket előre is, tehát ez a rendszer tényleg egyben minden magába foglal. A műszerfalunk itt is fölül puhított. Keménynek érződik, de ha megnyomod, akkor puhított. Egyáltalán nem recseg, nem ropog semmi. Egyáltalán. Rendben vagyunk. Ide megkaptuk a legfontosabb fizikai gombainkat, mint a klíma, első-hátsó ablakmelegítés, vészjelző, hangosítás felle. Kapunk egy régi típusú USB-t és egy Type-C-t a töltéshez. A váltónk ugyancsak a műszerfalat követve sokkal klasszikusabb. Ilyet a
régi Audikban láttam az automata, S-tonikokban. Egy ilyen szép, hosszú, repülőkre emlékeztető kar van, előre nyomod, hátra menet, magad fele húzod, előre menet, viszontlátásra. Start-stop gomb, automata kézifék és autóhold, mindent ide kapunk meg, 2 darab pohártartó, aminek lehet variálni a nagyságát, középen kapunk egy könyöklőt, ami nem állítható fel le vagy előre-hátra, viszont pont tökéletes helyen van. Nézzétek csak! Ilyen az ergonómia. Az ülés. Egy abszolút jó tartású, még durvábban jó, mint a 3-asba, és még melléje elektromos is. Fel le, előre-hátra, háttámla, plusz kiemelném azt, hogy külön van deréktámasz. Igaz, hogy fizikálisan állítod, pont úgy, ahogy neked jó, de pont annyira nyomod ki, ahogy te szereted. Minden autóba kötelezővé tenni. Minden autóba. Maga a laphossza, valahogy azt kell mondjam nektek, hogy kényelmesebb egy picit, mint a 3-as. Lehet, hogy amiatt, hogy más az ülőpozíció, maga a kokpit másképp van kialakítva, de egy picit jobban rád áll ez az egész, valahogy jobban ott vagy. Nekem a 3-as az nagy kedvencem, de ez mind, ha csak az ergonómiát nézem is, menetkomfortot, akkor ez tényleg hosszabb utakra van tervezve, látszik, érzik, hogy másképp gondolták át ezt az autót. Induljunk is el vele, nézzétek meg, hogy viselkedik, de ez egy álom, ez a kocsi. Tehát, ahogy a 3-asnál elmondtam, ilyen menetteljesítményt, ilyen dinamikát kevés autó tud. Tolatókameránk van, ebben nem 360-as, mint az MG3 esetében. Tehát 360-as, viszont nem látjuk 3D-ben az autót, nem tudjuk forgatni, Istenem, de minden kamerát tudunk váltogatni. Nagyon sok hasznos funkció van benne, például amikor parkolsz, keresztforgalomfigyelés van benne hátra, ne tudják elvinni a seggét, tehát mindent próbál neked jelezni. Eszméletlen kezes. Annyira könnyű vezetni, mintha neked ez belülről jönne, a prediktív az egész, mint egy 6-os Golfba. Arra emlékszem utoljára, hogy ennyire prediktív volt, vagy az A4-es Audi, hogy mintha rádöntötték volna, semmi nem törpölsz, egy pillanatot se. Azt ne is mondjuk, hogy mindenhol lepergető, hogyha egy picit oda nyomsz. Adsz neki egy padlót. Egyszerűen olyan ereje van, 197 ló, na hát. Miről beszélünk? Miről beszélünk? Most szépen belőtte a benzinmotort is, Galantinba töltögeti, így amíg csorgunk a városba. El is mondom nektek, aki esetleg nem nézett utána, hogy áll össze ez a hibrid rendszer. Tehát van egy 1.5-ös szívómotorunk, sima 4 hengeres, megszokott MG-ből már ismert cucc, és emellé jön egy elektromotorunk, ami mindent próbál intézni. Tehát egész addig, amíg nincs szükségünk nagy erőre, addig abból közlekedünk. Van egy 1,86 kWh-s aksink, amivel akár 50 km-t is el tudunk menni városba, és emiatt tud kijönni nekünk ez a csodálatos, amikor már beleszállom minden 4,8 literes fogyasztás. Most per pillanat 5,8, de ez le fog jönni. És nincs az a sebesség, nincs az a helyzet, ahol ez az autó ne induljon meg. Most megyek 55-tel, 80. Tehát egyszerűen brutális. Fekvőrendőr. Szinte csak hallod. Egy picit érzed, de inkább hallod. Nem tudok egyszerűen belekötni. Hogy? Mibe? Abba, hogy egy picit zajos, az MG3-hoz képest is, igen, mert magasabb az autó, nagyobb örvényt kelt hátul a hatchback csomagtartó miatt, de ennyi. Ez semmi. Teszek egy kicsi zenét, amúgy olyan jó hangrendszer, hogy eszméletlen, és kész. Elfelejtetted azt, hogy neked hátul a csomagtartónál egy pici zaj van. És amúgy a vicc az, hogy mindegyikben van zaj, és ami ebbe egy érdekesség, egy kicsit a Suzuki-ra hajaz, hogy ugyanaz a zaj van 80-nál, mint 120-nál. Én ilyen nem láttam, de ezek valahogy ezt tudják. Nem tudom, hogy. Ez
az autó, ez teljesen arról szól, hogy haladj. Beszöksz, mész. És megpróbálok, ha el nem tévedek, mert 2 hete átkötöztem Csíkszeredába stúdióstól, mindenestől, és még azért nem vagyok olyan teljesen képbe, itt mindent összejárkáltam már, de azért még vannak felfedezni való területek. Most próbálok kiukadni Delnénél valahol. Ott van az a templom, aminél már több videót forgattam, imádom azt a környéket. És ott van egy olyan jó tehermentesítő mezőút, leaszfaltozva, ahol meg tudom nektek mutatni, hogy mégis mit tud ez a gép. Mert brutális, elmondom. Régen, csak azért tegyem át a fejemről a kamerát, csak előtte mondjam el, tehát régen ilyen teljesítményt, főleg ilyen gyorsulásra, mert az, hogy 200 lovas valami, az lehet egy 4 literes régi motorból is, de alig veszi fel a troppot. Ez olyan, hogy 0-ról 180-ig nem áll meg. Tehát 0-180-ban végig érzed, hogy 20, még jobban nyom, még jobban, és már ott vagy. Tehát ezt akárhogy voltak régebb is 200 lovas autók, Octavia RS, bármi. Egyszerűen nem így tudták. Tehát mindig volt az a pár másodperces váltásidő, ha automata volt is, visszaesett a fordulat, megint. Itt ilyen nincs. Na nézzétek meg. Krémát lőjük is le. Kössük be magunkat, mert itt muszáj. És nem jön semmi, úgyhogy itt meg is mutatom nektek, hogy lépik nulláról. Tehát egyszerűen nincs szünet, érzitek? Brutál a gép. Megyünk be a faluba. Nézzétek, egyből, azonnal. Tehát abszolút prediktív, tökéletes a futómű, nem túrja az órát. Az biztos, hogyha kanyarodsz, és adsz egy padlógázt, akkor le fogja pergetni. Tehát nem tudja lenyomni a nyomatékot az első 2 kerékre. Egyszerűen túl sok. Az MG3 esetében még jobban érzik, itt azért egy picit jobban rá tud feküdni a súlyára hátul, de sok neki ez a tudsz. Viszont hallottátok? Mindig ott a kakaó, amikor kell. Mindig. Remélem, hogy jó fele megyek, de valamiért úgy emlékszem, hogy itt kell menni ahhoz a kis templomhoz. Ha jól tudom, Pálfalván vagyunk jelenleg, és előtte megy ez a Qashqai, és nem érzem magam kisebb autónak egyszerűen. Jó a magasságom, jó a pozícióm, ott az X1, az is kisebbnek érzik. Tehát egy komfortos kocsi. Ahogy már elmondtam az elején, az a 10 centi azért 10 centi. Mentem a régivel is, de össze nem hasonlítható a kettő. Sem élményben, sem külsőre, sem semmi. Na hát itt én gondolom haladok tovább az úttal. Igen. És itt megint gondolom jobbra. Mennyi szép kis út van itt. Szépek ezek a falvak, nagyon tetszenek. Itt van, már látom a miénket, a célt. Ott van szembe az a gyönyörű templom. Azért szoktam erre jönni, mert nem annyira forgalmas. Mint látjátok, itt futnak az emberek, kihasználják a szép időt. És szó szerint ez egy szabadidős autó, tehát nézzétek meg. Picit felbőg, mint egy CVT váltós esetében. Annyi különbséggel, hogy itt nem variátoros, tehát itt egy idő után vált is. Hagyja egy kicsit pörögni, de ha megint rálépek a gázra, akkor már vált is a következővel. Láthatjátok a fordulatokon, hogy esik vissza. És a hangján is hallatszik. Tehát kevés olyan SUV van, amit
ennyire jó vezetni, ilyen agilis legyen, ennyire gyorsan, és a fék is nagyon jó, szépen ül rá az órára. Jó a fékhatás, nem érzed kevésnek. Az MG3 annyira gyorsan felveszi a troppot, hogy ott egy picit kevésnek érzem a féket. Azt rendesen meg kellett szokjam, hogy azért óvatosba kell fékezni. Itt ami még fontos, hogy nagyon jó meg lehet tanulni úgy is, hogy a regenerációt állítgatod. Tehát van 3 fokozata a visszatöltésnek, beteszed 3-asra, akkor azért elég szépen visszafog, alig kell féket használni. Én általában 2-esen szoktam használni. Az úgy pont jó. Sokkal tovább tart a féked, nem kell 20 000-enként cserélni, mint egy nagyon erős autónál. Azt meg is kell ugye fogni közben, amit szépen most megnyomom, tudom, hogy kb. Ott a vége az útnak, akkor itt levettem a lábam a gázról, és nézzetek meg már, hogy lassul is vissza. Ilyen autóval közlekedni spórolás szó szerint. Nem elég az, hogy 4,4 literes a fogyasztásod. Az egy dolog. De ha egy picit is környezetbarát vagy, most is le is lőttes, most tiszta villanyba fogunk tovább menni, annyira feltöltődött az aksia. Tehát ha te egy picit is környezetbarát vagy, 113 g a szén-dioxid kibocsátása ennek az autónak. Tehát ez semmi. Nagyon szépen gurul. Eszméletlen jó érzés vezetni. Na nézzünk egy 0-100-at. Tuti felveszi a kanyarig. 3, 2, 1. Tehát így állsz be a forgalomba, ha mondjuk rákanyarodsz a pályára. Hát szerintem semmilyen kívánnivaló nincs. Mutatok mindjárt egy olyat, amikor 60-ról, hogy veszi fel a troppot, visszaengedjük egy kicsit. És most 60. És már 110-be vagy, tehát nem tudom, valaki méri a másodperceket itt közben, de tényleg egy kezeden meg tudod számolni, mik a különbségek. Eszméletlen kezes. Az ülés, hát úgy tart, hogy végig azt érzed, mintha egyenesbe mennél. Konkrétan. Gyönyörűséges táj van, és gyönyörűséges idő, ami nagyon-nagyon kivételes. Errefele. Meg is kell köszönjem, mert mindenhol a meteó havat mutatott, esőt, és nézzétek meg, szépen a Hargita megvédett minket. Ha előre néztek, Kishagymás, Nagyhagymás, Egyeskő, csodaszép környéken vagyunk. Mindig elmondom, mert nem tudok elég hálás lenni azért, hogy ide születtünk. Nagyon-nagyon-nagyon szuper. És ilyen autókkal szelhetjük az utakat. Nagyon-nagyon fontos, az elején is elmondtam, most ez az autó 19.999 euróba belefér. Nincs még roncsprogram, se semmi, de az MG azt mondta, nem bízza véletlenre. 23.400 volt. 23.400. És arról lejöttek 19.990-re. Tehát aki ilyenbe gondolkodott, vagy meg akart venni egy hibridet, 7 év garanciával, vagy ne legyen többet gondja vele, annak most jött el a pillanat. Ennél jobb ajánlat nem lesz, nagy a gyanú. És kinek ajánlanám? Hát bárkinek. Nincs szerintem olyan nő, férfi, gyermek, aki ezt a kocsit ne szeretné. Tehát mindenki menni akar vele. Úgy mész vele 100-as átlagot, hogy azt hiszed 50-nel mész végig.
ilyet nem nagyon tudnak, na. Nagyon kevesen. Toyotákat lehetne ide sorolni, de a teljesítmény kevesebb, hatótáv kevesebb, nyomaték kevesebb. Akkor miről beszélgetünk? Én ennek az autónak konkurenciába Hyundaiokat tudnék betenni, na azoknak a hibrid rendszeren nagyon-nagyon hasonló és tetszetős. Konkrétan ezzel is 3-asra visszaállítva a visszatöltés szinte egy pedálos módba közlekedsz. És ez, ahogy tudod fűzni vele az utat, hát pici fék, kicsi gáz, nagyon szuper autó ez. Tehát ez bárkinek. És mégis nem az a nagy batár. Tehát most látom, hogy jön egy duba. Jó, itt most pont kaptam egy parkolót, de az útszélére kellett volna félrehúzzak, se lett volna semmi gond. Tehát nem az a nagy batárgép. Viszont mindenre elég. És tényleg azt érzed, hogy full bátor vagy. Nem meghűlsz tőle, hanem megbátrodsz. Ő alá dolgozik. Hát, csak köszönni tudom mindig, mikor egy ilyet ide kapok. Óriási köszönet a Csibész autónak. Akiket ismerhettek, mert a csíkszeredai Hyundai képviseletet vitték eddig, de most már MG-jük is van. Beleszálltak ők is ebbe a történetbe, mert aztán milyen szépen szed ki a kanyarból. Nagyon-nagyon lehet menni vele, ha akarsz. Viszont én ezt az autót el tudom képzelni az abszolút nyugodt embereknek is, akik tiszta villanyból a napjuk 90%-át végigautózzák vele, végiggurulgassák, és utolsó pillanatban egy stresszesebb nap után, amikor megnyomod a szemét bárhonnan, és menni fog. Úgy, ahogy te akarod. Hova jutottunk, Istenem? Hova jutottunk? Kihasználva ezt az utolsó 1 percet, tehát én nem mondom senkinek, hogy vegye meg ezt az autót, vagy az MG ZS-t, amiről ez az egész videó szólt, viszont próbáljátok ki, mert ha kipróbáltátok, úgyis meg fogjátok venni. Ilyen autó 20 000 alatt csak a mesébe van, úgyhogy itt a ritka alkalom, MG ZS, MG3, Hybrid Plus, mind a 2, full hibrid. Köszi szépen, hogy ma velem tartottatok. Ez itt Csíkszereda, újra el kell mondjam, 2 nap múlva már 20 fok van. Jacket is csak azért vettem fel, hogy találjon össze a videó. Szevasztok!